Van egy évelei, távolságban is elérhető nemzetközi verseny, ez a pozsonyi, amely több okból is szerepel a bátorszéki karatékák versenynaptárába. Egy olyan szlovák versenyről van szó, a mezőny mennyisége, de legfőképpen minősége alapján érdemes ott lenni. Legfőképpen azért, hogy lemérhessék a szakosztályok, hol tartanak itthon már produkáló versenyzőik a nemzetközi szinthez képest. 22 ország nevezett a pozsonyi Grand Prix-re, szóval amikor megnéztük a mezőnyt, akkor nem tudtuk volna eldönteni, hogy ennek a kategóriának kik lesznek a győztesei, mert annyira homogén volt a mezőny, annyira mindenki tudta azt, hogy tehát mindenkiben benne volt az X-faktor, ha mondhatom ilyen hangzatosan. A Cikádor és a Széki Kupa az egy tipikusan heterogén mezőny, tehát ott vannak kezdők, haladók, tehát ott azért azt kell mondanom, hogy ránézzünk a mezőnyre, és szinte 100%-os pontossága ki lehet azt választani, hogy ki kerül a legjobb négybe. Az idén a bátorszéki új hullám két jeles képviselője is egyfajta áttörést hozva felállhatott a dobogóra Pozsonyban. Elsőnek egy szlovák ellenfelet kaptam, aki nagyon rutinos volt, de 2-1-re meg tudtam verni. Mi volt ez a döntő, egy kombináció, vagy egy ütés, egy rugás, amivel a pontozókat meggyőzted, vagy a zsűrit? Kombináció. Aztán a következő, sorsolás szerencsés volt, vagy kit kaptál utána? Egy ukrán ellenfelet. Nagyon szerencsés volt a sorsolás. Egy ukrán ellenfelet, akit 3-1-re tudtam megverni. Először ő irányított, utána meg én. Közben egy vereség is becsúszott, de a harmadik hely még elérhető volt Bence számára, aki egy 0-0-ra végződő meccs után bírói döntéssel léphetett tovább, majd következett a bronzmeccs egy másik ágról érkező, már számára nem ismeretlen anyaországi magyar ellen. Találkoztam vele, és egyszer ő megvert egyszer, egy Cikádor kupán, most meg én tudtam megverni. Akkor egy-egy az állás, tulajdonképpen milyen kombináció, vagy milyen egy technikai elem döntött? Kontra. Az U10-es korosztályú Steigler Bence hazai rangsorban az első öt között van már, okkal reménykedett Pozsonyban is egy jó szereplésben. Dobogóra, hát még a döntőre, ezüstre egyáltalán nem gondolhatott, legfeljebb titokban. Az első két meccset maga biztosan nyerte, a négy közé jutásért egy külföldi győzött le Kizamival. Amikor fejre ütsz egy első kézzel, és kontra gyakucuki, amikor jön egy ütéssel, és te megelőzöd egy testi ütéssel. Először ő csinált egy pontot, aztán én csináltam hármat, tehát így 1-3 lett. Ezzel négy között voltál. A döntőben ki ellen kellett megküzdeni? Hogy emlékszel vissza arra meg? Hát először volt a Paul döntő. Ott 3-0-ra vezettem, ott behozta 3-3-ra, és bírói döntés volt. És ott én megint én nyertem. A fináléban összejött Pozsonyban a hazai csúcs, MTK Bátaszék, vagyis Tóth Zsombor, Steigler Bence. Igazából 0-0 lett, és utolsó 10 másodpercben leszorítottam a sarokba, de ott nem született pont. És utána mi történt? Hát utána igazából már semmi, mert 0-0 lett. Bence elfogadta, hogy a mérkőzés összképe alapján ezúttal az ellenfelét hozták ki győztesen. Nagyon komoly reményeket fűzünk ehhez a generációhoz, mert már a pozsonyi eredmények után érezhető volt az, hogy még ráadták a kakaót, még tüzesebben dolgoztak az edzésen. Én azt gondolom, hogy most hétvégén jön egy kicsit alacsonyabb szintű, egy ilyen 300-350 fős mezőny Magyarországon, és én várom azt, hogy ezek a srácok idézőjelben lebontják a csarnokot. Nagy Ákos ki tudja már hányadik új generációjában 8-9 olyan gyerek karatézik, aki jó eséllyel viheti tovább a bátorszéki gazdag sportági hagyományokat.